Hare Krishna, my name is Ānanda Caitanya Dāsa. I'm a monk, as you can probably tell. Ānanda Caitanynak hívnak, és mint láthatjátok nyilván az öltözetemből, hogy szerzetes vagyok. I'm from London. Londonból jöttem. I wanted to share some insights today about life. Szeretnék most egy kicsit az élettel kapcsolatos megértésemről beszélni nektek. I came across Krishna consciousness when I was at university. Egyetemista voltam, amikor találkoztam a Krishna tudattal. I was studying economics at Cambridge. Cambridge-ben tanultam közgazdaságtant. And at that time I was really thinking about the deeper questions of life. És abban az időben nagyon sokat töprengtem az élet mélyebb kérdésein. Who are we? What are we doing here? What is the purpose of life? Kik vagyunk? Mit csinálunk itt? Mi az életnek a célja? Has anyone ever asked these kind of questions to Van itt themselves? köztetek, aki ezeket a kérdéseket feltette magának? Hands? Anyone? No? Aha. So I was asking these same kind of questions which most of us, if not all of us, have asked at some point. Ugyanazokat a kérdéseket tettem fel magamnak, amit szinte valamennyien az életünk egy pontján felteszünk. And I guess I was observing the world to see how can I be happy in this life? És hát az életet tanulmányoztam, hogy rájöjjek arra, hogy hogyan lehetek boldog az életben. After graduating from university, I went on to do what I always wanted to do in my life. És miután elvégeztem az egyetemet, akkor azt kezdtem csinálni, amit mindig is akartam. When I was young, if anyone asked me, what do you want to be when you grow up? Amikor ilyen kicsi voltam, akkor megkérdeztek persze, mint minden gyereket, hogy mi szeretnél lenni, ha nagy leszel. I said, I want to be a banker. Azt mondtam, bankár szeretnék lenni. So I went and I became a banker. Hát az is lettem. And that was a real eye-opener into life. És ez a munka egy igazán kinyitotta a szememet a világra, az életre. I saw many people who were very rich. Nagyon-nagyon sok olyan emberrel találkoztam, aki nagyon gazdag. And that was my goal in life, to become rich. És akkor az volt az életcélom akkoriban, hogy én is jó gazdag legyek. Maybe some of you share the same aspiration. Lehet, hogy köztetek is van, akinek ez a vágya. I wasn't interested in being famous, but I wanted money in life. Nem akartam különösebben híres lenni, de pénzt akartam. So then I could do whatever I wanted to do. Go on holiday, have a nice phone, have a big house. Ugye akkor, ha van pénzem, akkor azt csinálok, amit akarok. Mehetek szabadságra, üdülni, lehet iPhone-om, lehet egy nagy házam. But we know in life that there are no free lunches. De tudjuk, hogy az életben nincs olyan, hogy ingyen ebéd. Things don't just come, you have to work hard. A dolgok nem ülnek, a sült galamb nem repül a szájunkba, hanem keményen meg kell dolgoznunk. So then I began to work hard. Hát akkor dolgoztam keményen. And naturally then you begin to think to yourself, is this worth it? És persze ilyenkor az emberben felmerül előbb-utóbb a kérdés, hogy megéri? Is the input equal or better than the output? I'm putting so much in, what am I getting out? Tehát ugye, amit beteszek egy dologba, akkor vajon mit kapok belőle, mi jön ki belőle? And then I heard a speech. Someone spoke and it really touched my heart. És akkor csak egyszer hallottam egy beszédet, és valami olyasmit hallottam, ami megérintette a szívemet. His words really made me think about life in a deeper way. És az ő szavai arra késztettek, hogy mélyebben gondolkozzak az életről. What I began to realize is that my aspiration to be rich and comfortable was a very superficial aspiration. És rájöttem ebből a beszédből arra, hogy az a vágyam, hogy gazdag legyek, és kényelmes életem legyen, hogy ez egy nagyon felületes cél. He explained that you should never give up your standard of life. You need to think about your standard of life more than your standard of living. Tehát az a fontos, hogy az életünk minőségéről beszéljünk, ne az élet színvonalunkról. Explain. So what is your standard of life? Mi az életünk minősége? So if you have a Volkswagen or a Ferrari, the roads are still the same.
Hogyha egy Volkswagened van, vagy egy Ferrarid van, az út attól még ugyanaz. It still takes you from A to B. Végül is mind a kettő csak A-tól B-ig elvisz. If you have a Omega watch or a Rolex, ugye lehet az embernek egy Omega órája, vagy egy Rolex, mind a kettő az időt mutatja, és ugyanaz. If you travel economy class or first class, you still get from A to B. Hogyha másodosztályon utazunk, vagy első osztályon utazunk, ugyanoda érkezünk. So, however, we are always looking for more. Persze az a természetünk, hogy mindig többet akarunk. We're always looking for a higher standard of living in life. Úgyhogy mindig a magasabb életszínvonalat keressük az életben. So, companies, brands, they work on this psychology of ours. A cégeknek cégekben a marketingesek azok mindig a mi gondolkodásmódunk szerint tervezik a dolgokat. So you have the iPhone 6. Ugye van ez az iPhone 6-os. And then the iPhone 6s comes out. Akkor jön az iPhone 6s. And then the iPhone 7. Akkor jön az iPhone 7-es. And each time there are slight changes to the iPhone, not huge changes. És minden alkalommal egy picit módosítják a tervet, nem nagyon, de egy kicsit más milyen a telefon. But they still charge you 250,000 forints, 300,000 forints, 350,000 forints for the iPhone X. És akkor ki kell érte perkálni 250 ezret, 300 ezret, 350 ezret. And many of us put our hands in the pocket and pay for these things. És nagyon sokan vannak közöttünk, aki a zsebiben nyúl és kifizeti. We're chasing these things, and do you notice that in life there is always more? Ugye észrevettétek, hogy az életben mindig egyre több és többről van szó. In your life, have you ever felt this feeling of satisfaction? És éreztétek ma az életetekben azt, hogy elégedettek vagy? Where you feel that you have everything you need and you're not chasing something more. Volt már olyan, hogy beláttátok, hogy minden megvan, amire tényleg szükséged van, és nem kell még többre taposni. Because the consumeristic environment that we live in trains us and encourages us and wants us to always want more. A környezetünk az teljesen arra nevel minket, és arra kondicionál, arra tanít, hogy mindig többet és többet akarjunk. Ezt préselik belénk. So I remember when I was at work and I saw people who were very senior to me. Ugye amikor munkahelyen dolgoztam, és voltak olyan emberek, akik sokkal magasabb beosztásban dolgoztak. And I was new, I was an analyst, Én csak egy ilyen kis elemző voltam a banknál. And then there's a senior analyst. Akkor volt egy vezető elemző. And then a vice director. Akkor volt egy igazgató helyettes. And then a senior director. És akkor volt egy főigazgató. And then a managing director. Akkor egy vezérigazgató. And all of them were, competing with each other to be greater, to be better. És mind egymással versengett, hogy még nagyobb, magasabb pozícióra tegyen. They were all trying to improve the standard of their living. Mindannyian az élet színvonalukat akarták emelni. To have a nicer watch, a better phone, a bigger még car. jobb órájuk legyen, még jobb telefonjuk. A bigger house in a more prestigious area. Egy nagyobb ház, egy drágább helyen. But they were all stressed people. De ezek mind szét voltak stresszelve. And they weren't very happy people. És egyáltalán nem voltak boldogok. And I asked myself the question, isn't life about being happy? És akkor fel kellett tennem magamnak a kérdést, hogy az élet arról szól, hogy boldogok legyünk. I may increase my material facilities, in an amazing degree. Tehát nagyon-nagyon nagy mértékben meg tudom emelni a saját életszínvonalamat. But am I happy? De vajon boldog leszek? And therefore the question is, we may increase the standard of our living, meaning the material facilities that we have. Tehát tulajdonképpen arról van szó, hogy tudjuk emelni az életszínvonalunkat, azokat az anyagi javakat, amik körülvesznek. But what is the standard of your life? De vajon mi az életünknek a minősége? How much time do you have to spend with your nearest and dearest people?
Vajon mennyi időt tudsz ilyen körülmények között tölteni azokkal, akiket szeretsz? How much time do you have to do your hobbies, the things that you really love to do? Mennyi időd van arra, hogy olyan dolgokat csinálj, amiket szeretsz csinálni, a hobbiaidat? How much do you feel balanced in your life? Mennyire érzed úgy, hogy az életed egyensúlyban van? Because for many people, it's all about money. A legtöbb embernek ugyanis a pénzről szól az élet. It's all about material facilities. Az anyagi dolgokról. And we compare each other based on how much we own or have. És ugye úgy szoktuk egymáshoz mérni magunkat, hogy kinek milyen van. But this speaker said something very powerful that really hit me. This was the most powerful point that he made. Igen, ez a bizonyos beszélő, tehát aki ezt az előadást tartotta, egy nagyon-nagyon fontos dolgot mondott, ami megérintett engem. He said some people are so poor. Azt mondta, vannak olyan emberek, akik annyira szegények, they are so poor, annyira borzasztóan szegények, that all they have is money. Hogy csak annyiuk van, hogy csak nincsen másuk, csak pénzük. Because money doesn't necessarily bring happiness. Ugyanis a pénz nem hoz feltétlenül boldogságot. The Economist, a famous magazine, did a study. Az Economist, a híres heti lap egy vizsgálatot végzett. They were looking to find who are the happiest people in the world. Megpróbálták kideríteni, hogy ki a legboldogabb ember a bolygón. Who do you think are the happiest people in the world? Some countries. És, tippeljetek, hogy kik jöttek ki, hogy kik a legboldogabb emberek ezen I'll a give you a földön. clue. It wasn't the Hungarians. Egyet elárulok, nem a magyarok. Someone? Guess. Someone to Igen, guess. tessék. India. India. Okay, interesting. Igen, Interesting ez idea. érdekes gondolat. Anyone else? Someone says Bangladesh. Okay, this person has obviously seen the study. Valószínűleg ez a személy olvasta ezt a tanulmányt. It's amazing. A few years ago, the Economist, they have the World Happiness Index. Az Economist egy pár évvel ezelőtt meg elkészítette a világ boldogság indexét. And they found that the happiest people in the world were the Bangladeshis. És az derült ki, hogy a legboldogabb emberek a világon a bangladesiek. Flat land which gets flooded every year. Az egy ilyen síkság, amit minden évben elönt az árvíz. Simple living. Nagyon egyszerűen élnek. Most of them don't have the latest iPhone X. A legtöbbjüknek nincsen iPhone-juk, a legújabb iPhone. They don't drive around in Ferraris much in Dhaka. Dakkában nem nagyon látni Ferrari-ban futkározó, rohangáló embereket. But somehow they're happy inside. De valahogy mégis belül boldogok. So the question is, how can we really become happy in life? Az igazi kérdés tehát az, hogy hogyan válhatunk boldoggá az életben. I have news. Na most elárulok valami újdonságot. We are in a maze. Egy labirintusban vagyunk. We are in a world which is like a maze. Egy olyan világban élünk, amely olyan, mint egy labirintus. It reminds me of a story. Let me tell you a quick story. Hadd mondjak el egy kis gyors történetet nektek. There's a deer in nature. Deer? A deer. A deer. Van egy szarvas, aki kint él ugye a szabadban. It's called the musk deer. Aha, a rénszarvas. Yeah, musk deer? Okay. Reindeer. Oh no, musk. a musk deer. Tudja valaki, hogy a musk deer az pontosan milyen szarvas? It's a type of deer. A type of deer. Szóval egy valamilyen szarvas. And this deer is running from one side of the forest to the other side of the forest. Ez a szarvas az erdő egyik végéből a másik végéig rohan. Like it's chasing something, it's looking for something. Valamit keres. And everyone is wondering, what is this deer looking for? Mindenki nézi, mit keres ez a What szarvas? is it searching? Mi ez? Mit próbál megtalálni? When we observe it, it looks almost aimless because it's just running so fast. Ugye csak nézzük, megfigyeljük ezt a szarvast, teljesen úgy tűnik, mintha céltalanul rohangálna. So humans looked into this deer and they realized something. Úgyhogy az emberek vizsgálták ennek a szarvasnak a viselkedését, és valamit találtak. That this deer is running around. What is it looking for? Tehát ugye ez a szarvas rohangál össze-vissza, vajon mit keres? It's smelling a fragrance.
It's smelling a fragrance. Igen, valamilyen olyan illatot érez. A very powerful, rich, deep fragrance. Egy nagyon mély illatot. And it doesn't know where this fragrance is, so it's just running trying to find the fragrance. Tehát ő keresi ennek az illatnak a forrását. What the deer never realizes, de amire nem jön rá ez a szerencsétlen szarvas, is that the source of this fragrance is not outside anywhere. Hogy ennek az illatnak a forrása az nem kívül van. This deer has a pouch under its neck. Ennek a szarvasnak van itten egy ilyen kis tasakja a nyakán. Inside this pouch is a fragrance called musk. Igen, és ebben a bizonyos kis tasakban van egy ilyen illatanyag, amit úgy hívnak, hogy mósusz. This musk fragrance is used by perfumers to make the most expensive, powerful perfumes in the world. Ezt a mósusz illatanyagot, ezt a különböző parfümgyártók, mint a legdrágább nyersanyagot használják a legdrágább parfümökhöz. So the source of this perfume is, we call it in English, right under your nose. Ugye, tehát ennek az illatnak a forrása az orrod előtt van, ahogy mondjuk angol vagy magyarul. So we are in a maze. Tehát egy ilyen labirintusban vagyunk. We are in a world which is full of illusion. Egy olyan világban élünk, ami tele van illúzióval. We are in a world which makes us think that material things can make us happy. Egy olyan világban valunk, olyan világban élünk, amely rávesz minket arra, hogy elhiggyük, hogy happy, material things can hogy make us az anyagi happy. dolgoktól boldogok lehetünk. I have a proposal for you. Van egy ajánlatom. It is not possible for material things to make you happy. Tehát én azt a állítást teszem, hogy az anyagi dolgok nem tudnak minket boldoggá tenni. I'm waiting for someone to disagree with me. Most várom, hogy van-e valaki, aki itten ellenkezik velem, aki nem ért egyet. What I mean by this de vagy mit értek ezen? Is that material things can give you happiness, yes. Tehát az anyagi dolgok tudnak nekünk boldogságot adni, igen. I remember when my parents bought me my first mobile phone, I was very happy. Emlékszem arra, amikor a szüleim megvették nekem az első mobiltelefon, nagyon boldog voltam. For about 3 days. Körülbelül 3 napig. Until I saw that my friend, he had the model which was better than mine. Mindaddig, amíg nem láttam, hogy a barátomnak egy olyan telefonja van, ami még újabb az enyémnél is. And then my kind of pride of having the best Nokia phone, this was a long time ago, the best Nokia phone kind of was flattened. És ez a 3 napig tartott az a büszkeségem, hogy nekem van a legújabb Nokia telefonom, puff. Ladies and gentlemen, we all have a hole in our heart. Hölgyeim és uraim, valamennyiünknek van egy luk a szívünk közepén. We all feel something is missing in life. Valamennyien érezzük, hogy valami hiányzik az életünkből. And this is why we do so many things in the world in order to fill this gap. És ezért van az, hogy annyi mindent csinálunk, amivel megpróbáljuk ezt a lukat betömni. Whatever you do to try to make yourself happy, bármit teszünk azért, hogy boldoggá váljunk, is an effort to fill this gap. Az egy olyan erőfeszítés, amivel ezt a lukat próbáljuk betömni. And I'm sure that at times in your life you felt complete and whole. Biztos vagyok benne, hogy voltak olyan pillanatok az életetekben, amikor teljesnek éreztétek magatokat. But not for long. De nem sokáig. It is simply not possible. Ez egyszerűen nem lehetséges. It's a very bold claim. Sorry? It's a very bold claim. Ugye ez egy nagyon-nagyon bátor állítás. But I don't believe that anyone can argue against me. De nem hiszem, hogy bárki itten meg tudja ezt cáfolni. So then the question comes, okay, so what can fill this gap? Akkor viszont felmerül a kérdés, hogy mivel lehet ezt a lyukat betömni. The Vedic scriptures, ancient scriptures from ancient India, az ősi indiai iratok, szentírások describe that there is only one thing that can actually fill this hole in our heart. Leírják, hogy összesen egyetlen egy dolog van, amivel ezt a lukat be lehet a szívünkben tömni. iPhone 11.
A 11-es iPhone. No. It is a relationship with God. Ez a dolog az Istennel való kapcsolat. We have an eternal, loving, reciprocal relationship with God. Nekünk egy örök, szerető, kölcsönös kapcsolatunk van Istennel. The Vedic scriptures describe that this God is not some light or some energy. A védikus írások leírják, hogy ez az Isten, ez nem valami ragyogás, vagy egy energia. He's not some old evil man who, throws a lightning bolt when he's unhappy with you. És nem egy öregember, egy gonosz öregember, aki, hogyha valami olyat csinálsz, ami nem tetszik, akkor egy villámmal agyoncsap. But he's a loving person. Hanem egy szerető személy. And someone who we can and should develop a loving relationship with. És olyas valaki, akivel lehet és érdemes egy szerető kapcsolatot létrehozni. Because ultimately in our life, where we find happiness most is in relationships. Is that right? Mert ugye, ha végig gondoljuk, akkor azt találjuk, hogy az életben a legtöbb boldogságot a kapcsolatokból tudjuk meríteni. You may have so many other things, but if you don't have relationships, you don't feel satisfied. És annyi minden van, annyi minden olyan helyzet van, hogyha nincsen egy kapcsolatunk, akkor nem érezzük elégedettnek magunkat. So what the Vedic scriptures describe is that if and when we develop our relationship with God, és a védikus iratok leírják, hogy amennyiben és amikor ezt a kapcsolatot létrehozzuk Istennel, we actually feel a much deeper level of peace, happiness and satisfaction in our hearts. Akkor egy sokkal mélyebb békét, boldogságot és elégedettséget érzünk a szívünkben. And this festival is called a Ratha Yatra festival. Ugye ez a Ratha Yatra fesztivál, ami ma van, is really an invitation for the world, for the people of Budapest. Ez valójában egy meghívás az embereknek, a Budapest lakóinak, for the people of Hungary, Magyarország lakóinak, to come, hogy jöjjenek, and to rekindle their relationship with God. És élesszék fel újra az Istennel való kapcsolatukat. This is not a sectarian religion. Ez nem egy ilyen szektás vallás. We understand that there is one God. Mi megértjük azt, hogy csak egy Isten van. Whether you call him Allah, Jehovah, Jesus, Yahweh. Akár melyiknek hívjátok. We call him Krishna. Mi úgy hívjuk, hogy Krishna. By definition there can only be one God. Hát Istennek a definíciójából következik, hogy csak egy lehet belőle. But this is a very clear, powerful process by which one can redevelop their relationship with the Supreme. De van egy nagyon tiszta, világos és erős folyamat, amivel feléleszthetjük ezt a kapcsolatot Istennel. And this can really give a much deeper level of peace and satisfaction to our souls. És a lelkünknek ez egy sokkal mélyebb elégedettséget és érzést tud hozni. We spend so much time in life on beautifying our bodies. Rengeteg időt töltünk azzal, hogy a testünket szépítjük. New clothes, új ruhák, a nice environment for it to enjoy the country you live, the car you have, the house you have. Tehát a környezetünket szépítjük, a házunkat, az újabb autót veszünk. Very often we don't realize that there is a part of us which is missing. De nagyon sokszor észre se vesszük, hogy valami hiányzik. We eat food. We eat food. Eszünk ételeket. 2, 3, 4 times a day. 2-3-4-szer eszünk egy nap. But there's a question. De itt felmerül egy kérdés. How often do we feed our soul? De vajon milyen gyakran tápláljuk a lelkünket? Because very, very often the soul is starving. Mert nagyon-nagyon sokszor a lélek éhezik. The soul is looking for some nourishment. A léleknek is szüksége van valamilyen táplálékra. And without that nourishment, és ennélkül a táplálék nélkül, we don't feel satisfied. Nem fogunk elégedettséget érezni. Now I'm wondering if there's any questions based on what I've said. Most akkor feltenném a kérdést, hogy van-e kérdésetek ezzel kapcsolatban, amit elhangzott? Any comments or complaints? Vagy bárki, aki úgy gondolja, hogy megjegyzést akar tenni, vagy panaszkodni akar, vagy helyreigazítani. You can disagree with me, it's really not. Lehet nem egyetérteni velem. Meg van engedve. How do we feed our soul? Hogyan tápláljuk a lelkünket? How do we feel our soul? That's the question. In Hungarian?
Can you say in Hungarian? Hogy, igen, tehát a kérdés az, hogy hogyan tápláljuk a lelkünket. It's a very good question. Nagyon jó kérdés. So, the process of Krishna consciousness is a very simple A, B, C, D. Egy roppant egyszerű elemi folyamat, a Krishna tudat folyamata. I apologize, in Hungarian it's probably not as simple as A, B, C, D. Lehet, hogy magyarul nem így mondják, hogy A, B, C, D, de nagyon egyszerű folyamat. But in English, the first is A for association, means people. Igen, ez egy betűszó. Az első szó azt jelenti, hogy emberek, tehát emberekkel való kapcsolat. If you have an interest in spiritual life, hogyha érdeklődsz a lelki élet iránt, if you are interested in feeding your soul, hogyha érdekel az, hogy táplálhatod a lelkedet, if you are interested in being happy long term, hogyha szeretnél hosszú távon boldog lenni, then you need to spend time with people who have the same interests. Akkor szükséges, hogy olyan emberekkel társulj, olyan emberekkel legyél kapcsolatban, akik ugyanezt szeretnék. Because the world that we live in is very aspiritual. Mert sajnos a világ, amiben élünk, az nagyon a lelkiség ellen van. And there are many forces which are pushing us away from feeding the soul. És nagyon sok olyan erő van, ami megpróbál elrángatni minket attól, hogy a lelkünket tápláljuk. And therefore we need strength and guidance from similar-minded people. Ezért szükséges, hogy a hasonlóan gondolkodó emberektől támogatást és segítséget kapjunk. B is for books. A B az a könyveket jelenti. Transcendental spiritual literatures. A transzendentális lelki irodalom. Books which can help us to understand the goal of life, the meaning of life. Olyan könyvek, amelyek segítenek megérteni az élet értelmét, élet célját. Which provide us with a wealth of knowledge and wisdom. Amely felnyitja előttünk a bölcsesség tárházát. Which can help us to understand this world. Amelyek segítenek abban, hogy megértsük ezt a világot. And how to navigate through the various challenges which we experience. És hogy hogyan lehet a különböző kihívások között elnavigálni. And books which actually give us information about God. És olyan könyvek, amelyek információt adnak Istenről. There is a huge array of Vedic literatures. Óriási könyvtára van a védikus irodalomnak. Which give unrivaled insights into God. És páratlan információkat kaphatunk Istenről. And many of them are available on the stands. És csomó ilyen könyv az kapható ott a kis asztalokon. C is for chanting. A C az a éneklés vagy mantrázást jelenti. So you may have noticed that us Hare Krishnas tend to chant this mantra a lot. Lehet, hogy feltűnt, hogy mi krisnások állandóan a Hare Krishna mantrát énekeljük. So the mantra is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This mantra is simply the names of God. Ez a mantra Isten neveiből áll. Just like if you want to develop a relationship with someone, the first thing you need to know is their name. Ugye, ha valakivel kapcsolatba akarunk kerülni, először azt kell megtudnunk, hogy hívják. What is your name, sir? Hogy hívják önt, uram? David. So David, we are beginning a friendship. Most kezdődik veled, Dávid, egy barátság. My name is Ānanda. Én nevem Ānanda. It's good to meet you. Örülök, hogy találkozunk. This is the beginning of a relationship, the name of a person. Ugye így kezdődik egy bármilyen kapcsolat egy személlyel, hogy megtudjuk a nevét. Similarly, this mantra is just calling out to God, saying, please, let us redevelop our relationship. Ugye ez a mantra arról szól, hogy megszólítjuk Istent, hogy kérlek segíts abban, hogy a kapcsolatunkat helyrehozzuk. And this is the essence of this Hare Krishna Maha Mantra. És ennek a Hare Krishna Maha Mantránk ez a lényege. And through this chanting of this mantra, the soul becomes nourished and cleansed. És a mantrának az éneklése által a lélek táplálékot kap és megtisztul. And gradually we redevelop our relationship with Him. És így fokozatosan újra kifejlesszük a kapcsolatunkat Istennel. And finally, D for a D az pedig azt jelenti, diet. A diéta, az étrend. Food. Az étel. They call us the kitchen religion. Szoktak azzal csúfolni minket, hogy egy konyhavallás. We love good food. Sorry? We love good food. Mi szeretünk főzni. And we love to share it with the world. És szeretjük megosztani a világgal. So,
we like to make sure that people are fed well. Mi szeretünk gondoskodni arról, hogy az emberek jól étkezzenek. But this food is offered to God. És ezt az ételt mi fölajánljuk Istennek. And in that way it brings us closer to God. És ezen a módon közelebb kerülünk Istenhez. Does that make sense? Érthető? So it's a basic summary of what the Krishna conscious practice is. Ez egy ilyen nagyon alapvető összegzése volt annak, hogy mi is a Krishna tudat. Of course there are a lot more details. Persze sokkal több részlet van. But that is a basic summary. De ezek az alapok. And through this process we can nourish the soul. Ennek a folyamatnak a révén tudjuk táplálni a lelkünket. And fundamentally rekindle our relationship. És így alapvetően fel tudjuk eleveníteni a kapcsolatunkat. One more question? Van még kérdés? Anyone? Nincs több kérdés? Shall we stop? Akkor Okay, itt megállunk. thank you very much for your attention. Köszönjük szépen a figyelmet. And once again we really encourage you to take advantage of the various facilities that we have here. És még egyszer azt javasolnám, hogy használják ki a lehetőséget, azt a sok mindent, amit hoztunk ide önöknek. We have a beautiful temple in the 3rd district of Budapest. A 3. kerületben, Csillaghegyen van egy nagyon szép templomunk, érdemes meglátogatni. You're all welcome to come and visit anytime. És bármikor nagyon szívesen látunk mindenkit. We're open from 4:30 in the morning until 9 in the evening. Reggel fél 5-től este 9-ig várjuk önöket. 365 days a year. És évben 365 napon át, a fordító megjegyzése szökőévben 366. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Köszönöm szépen.